Felszeretnék olvasni egy igét, persze többet is, de tehát először a Máté evangélium 16. részéből a 15-ös verstől eléggé közismert igeversek ezek. Tehát Máté 16-15-től. Jézus mondja nekik, ti pedig kinek mondotok engem? Simon Péter pedig felelve mondja, te vagy a Krisztus, az élő Istennek a fia. És felelve Jézus mondja neki, boldog vagy Simon, Jónának fia, mert nem test és vér jelentette ezt meg neked, hanem az én mennyei atyám. De én is mondom neked, hogy te Péter vagy, és ezen a kősziklán építem fel az én anyaszent egyházamat, és a pokol kapui sem vesznek rajta diadalt. Amen. Ugye nagyon közismert versek ezek, az egyházat, hogy mire tervezi alapítani Jézus Krisztus, aki a háznak az a tulajdonosa, és alapítója, és feje, és fundamentuma is egyben. Ő itt ugye egy csodálatos dologról tájékoztat bennünket. Ugye korábban a tanítványok elmondták Jézusnak, hogy mit mondanak róla, hogy egyesek azt mondják, hogy egy tanító, mások azt mondják, hogy egy proféta, van, aki azt mondja, hogy ez, az, mindenki mond valamit, de Péter egy olyan mondatot mondott ki, amit nem magától mondott ki, nem az emberi eszével jött rá, nem tanították neki semmilyen teológián, hanem azt mondja Jézus, hogy az Atya jelentette ki neki természet fölötti módon a Szent Szellem által az ő szívében. És amit az Atya jelentett ki neki a Szent Szellem által, azt mondta ki Péter a szájával, mert az Atya kijelentéséből ismerte fel Péter egy embert látva maga előtt, hogy több, mint egy ember, ez az ember maga az Isten fia, aki eljött a világra, és ő az, akiről már korábban is minden profécia szólt, és minden jövendőlés szólt, hogy el fog jönni. És Péter felismerte, hogy az, akiről a proféciák szóltak, hogy el fog jönni, az az Isten fia. Van fiú, és van atya. És ezt a kijelentést kapta meg akkor Péter. Egy icipici mellékvágányt vagy kitérőt is teszek, mert ugye ezeket a verseket a római katolikus egyházban ugye kimondottan egyfajta értelemben használják. Ugye ott abban az értelemben használják, hogy itt Jézus Péterhez szólt, és Péternek mondta azt, hogy ő rá építi fel az ő egyházát. És egyrészt a görög eredetiben ott egy nagyon, nagyon, hogy is mondjam, a Biblia, az Isten igéje sokszor él úgymond vicces szófordulatokkal. Egymáshoz hasonló formájú szavak egymás mellé helyezésével, és tartalmilag azokat mégis megkülönböztetve egymástól. Itt ugye a görög eredetiben azt mondja Jézus, hogy te Péter vagy, ami a görögül Petrosz. Azt mondja, hogy te Petrosz vagy. És utána úgy folytatja, hogy én pedig a Petrán építem fel az én egyházamat. Nem a Petroszon, a Péteren, hanem a Petrán, a kősziklán építem fel az én egyházamat. És a Petra, a kőszikla, azt máshol is tudjuk az igéből, az maga Jézus Krisztus, maga az Istennek az igéje, és az Isten igéjének is az Atya által való kijelentett formája, módja, tartalma.
Tehát Jézus arra utalt, hogy amikor azt mondta Péternek, hogy boldog vagy, Péter, mert nem embertől van ez az ismereted, ez maga a kőszikla. Az atyától való kijelentés, az maga a kőszikla, amelyre épül az Istennek a háza. Vagyis bibliai értelemben addig nincs egyház, és addig egyetlen ember nem tartozik az egyházhoz, a bibliai értelemben vett egyházhoz, amíg nincs természet fölötti kijelentése Jézus Krisztusról. Nincs természet fölötti kijelentése az Istennek az igéjéből. Odalapozhatunk, azért megnézhetjük az 1 Péter levélben, 1 Péter 2-ben, de nem muszáj egyébként odalapozni. 1 Péter 2-ből felolvasom. Ugye mert azért olvasom csak fel, mert ugye a Római Katolikus Egyházban ezt szeretik Péterre alkalmazni. Hallgassuk meg magát Pétert, hogy Péter hogyan interpretálja ezeket a dolgokat. Ugye a Péter, az 1 Péter 2-3-tól olvasom, azt mondja, hogy ízleltétek, hogy jóságos az Úr, tehát az Úrról beszél. Akihez járulva, mint élő, az emberektől ugyan megvetett, de Istennél választott becses kőhöz. Ti magatok is, mint élő kövek, épüljetek fel szellemi házzá. Vagyis, ha mi is kijelentést veszünk az Isten igéjéből a szellemünkben, az Atyától, akkor mi is a kijelentés kősziklájára, a fundamentumra rá tudunk épülni, mint kődarab, kavics, és így épül fel ezekből a kövekből az Istennek a háza szellemi házzá. Szellemi házzá. Nem természetes épületté, nem liturgiává, nem szokásrendszerré, nem emberi tanrendszerré, szellemi házzá. 6. verstől. Azért van meg az írásban, íme szeglet követ teszek Sionban, amely kiválasztott becses, és aki hisz abban, az meg nem szégyenül. Szeglet követ tesz. Itt is Péter azt mondja, hogy a kő, a kőszikla, a szegletkő az az Úr. 7. verstől. Tisztesség azért nektek, akik hisztek. Az engedetleneknek pedig a kő, amelyet az építők megvetettek, az lett a szegletnek fejévé, és megütközésnek kövévé, és botránkozásnak sziklájává. Akik engedetlenek lévén megütköznek a miben? Az igében, amire rendeltettek is. Vagyis a kőszikla az ige, mégpedig a kijelentett ige, a Szent Szellem által kijelentett ige. Az 1 Korintus 3.11-et is felolvasom. Ezt ugye Pál apostol írta, tehát itt már Péterről egy kicsit átváltunk. Pál apostol. Mert más fundamentumot senki nem vethet azon kívül, amely vettetett, mely a Jézus Krisztus. Tehát a fundamentum, a kőszikla, az Jézus Krisztus, Istennek az igéje, és más fundamentumot senki nem vethet. Ezt ugye Pál ráadásul abban a szövegkörnyezetben mondja, amikor arról beszél, hogy vannak, akik Apollóst követik, vannak, akik Pált követik, vannak, akik ezt követik, azt követnek, és nem embereket tekintsenek fundamentumnak, alapnak, szegletkőnek, hanem az csak Jézus Krisztus lehet, és arra pedig viszont mindenki ráépülhet, mint kő darab, és lehet egy szellemi kő az Istennek a házában, ha a kijelentésből, a kősziklából részesül, és ő is azt befogadja, és beveszi a szívébe. Hát még egyet még felolvasok, az pedig az Efézusbeliekhez írt levél, 2.20-as,
Az pedig azt mondja, hogy akik fölépítettetek az apostoloknak és prófétáknak alapkövén, lévén a szegletkő maga Jézus Krisztus, akiben az egész épület szép renddel rakattatván növekedik szem templommá az Úrban, akiben ti is együtt építettek Isten hajlékává a szellem, a Szent Szellem által. Tehát, ugye, az Isten igéjével nem támasztható alá a pápai intézmény, a pápai hatalom, a pápai tekintély, ahogyan a római katolikus egyházban, úgy egyébként egyetlen más felekezetben sem támasztható alá az, hogy valaki az Isten igéjétől független, és az Isten igéje fölötti hatalmat, tekintélyt gyakoroljon, vagy birtokoljon a hitre hivatkozással mások fölött. Ilyen tehát nincsen, hanem a kijelentés az Úr az embernek a szívében, amelyen keresztül az Isten vezeti az embert, és gyakorolja az ő királyi hatalmát és uralmát a hívőnek az életében. És akkor ez volt egy ilyen kis kitérő, és most felolvasom azt, amit egyébként is gondoltam, az pedig még a Róma beliekhez írt levél 10 és 17. Az pedig úgy szól, hogy azért a hit hallásból van, a hallás pedig Isten igéje által. Csak ennyi. Tehát mi hívők, hogyan leszünk hívővé? Azt mondja, hogy hallás által. Előtte a versekben taglalja, hogy hát ehhez az kell, hogy valaki akkor szóljon. Igen, tehát akkor kell egy ige hirdető, aki szólja az Isten igéjét, és akkor van erre lehetőség. Így van, pontosan így van. És azt teszi még hozzá az ige, hogy viszont, ha valaki hirdeti az igét, akkor a hallás az miből jön létre? Az, hogy én bennem létrejön az a hallás, az a kijelentés, amit Péter átélt. Hogy létrejön a természet fölötti felismerés és meggyőződés az Isten igének a valóságáról. Amit csak természet fölötti módon tudok a szellememben felfogni, mert az emberi, testi eszközeim, érzékszerveim alkalmatlanok arra, hogy ezt megtegyék. Úgy jön létre, azt írja, hogy az Isten igéje által jön létre. És itt erre szeretnék kitérni, hogy az ige szó itt az eredeti görögben a réma. Ugye nagyon sokszor a Biblia, a görög, amikor az Isten igéjéről beszél, akkor a logoszt használja a görög. És a logoszt használja az írott igére, és a rémát pedig kevesebbszer használja, ritkábban használja. A réma az igének már az a változata, amelyet Isten a szájával kimond. Amikor Jézus böjtöl, a 40 napos böjtje, mielőtt a szolgálatát elkezdi, és megkísérti őt a sátán, hogy na, éhes, most nem ettél 40 napig, ugye mond a kőnek, változzon kenyérre, és akkor meg lesz a kajád, stb. És akkor mondja, ugye, hogy nem csak kenyérrel él az ember, hanem az Istennek minden igéjével, rémájával, amely az Isten szájából származik. Nagyon lényeges, mert a sátán is idézte a Bibliát, például, akár csak ha ezt a kísértést megnézzük a három kísértésben, a sátán is idézte a Bibliát. A sátán is ismeri a Bibliát, tudja idézni a Bibliát. Nem mindegy, hogy azt, amit a formailag a Bibliából kivesz valaki, azt úgy vette ki, hogy Isten szájából jött, és ő úgy adja tovább, vagy pedig nem az Isten szájából jött, hanem csak egy emberi elméből mondjuk, vagy pedig annál rosszabb helyről jött, mondjuk a sátán szájából, és így geller tud kapni. Tehát a bibliai hit az csak úgy jön létre,
hogyha az Isten szájából származó ige hallható, hallatszik, hirdettetik és szól.